Magyar feltalálók már számos alkalommal beírták azért a nevüket a történelembe, gondolhatunk itt akár például a golyóstollra, az angoloknál a mai napig úgy mondják a golyóstollat, hogy bíró, egy bizonyos Bíró Lászlóról beszélünk, vagy ami például nagyon érdekes, képzeld el, ezt hallottam, a telefonhoz is természetesen van köze magyar koponyáknak, valaki fölveszi a telefont, halló, halló. Ez is onnan ered a legenda szerint, hogy amikor a magyar emberek tesztelték azt a bizonyos vonalat, kérdezgették egymástól, hogy hallod, hallod? Úgyhogy nagyon sok helyen letettük már eddig is a névjegyünket, és ez remélhetőleg a jövőben is így lesz. Most éppen egy olyan hangfalat találtak ki magyar koponyák, amit már most a világ legjobbjaként emlegetnek. Mutatjuk, hogy miről van szó. Első ránézésre akár azt is hihetnénk, hogy egy különleges formatervezésű hangszert látunk, holott valójában egy teljesen új technológián alapuló hangfalról van szó, amelyről a világban óriási elismeréssel nyilatkoznak a szakmabeliek. De hogy mi a titka és mitől hozott ez a hangsugárzó ekkora áttörést az audiotechnika területén, arra később visszatérünk. Előtte lássuk, kinek a kezemunkáját dicséri a hangfal. Gyakorlatilag ezt a 30-valahány évet azt különböző rendszerek fejlesztésével foglalkoztam. Tehát rájöttem arra, hogy hiába csinálok egy nagyon jó erősítőt, megpróbálom eladni, elviszem valahova, és ha a rendszer többi része nem tudja azt, amit az erősítőm tud, abban az esetben nem tudom megmutatni a kvalitásait az erősítőnek. Úgyhogy kénytelen voltam utána elkezdeni kábeleket fejleszteni, előerősítőt, médiajátszót és hangfalakat. Baj Zoltán neve egyébként sokak számára ismerősen csenghet. Nem véletlenül, hiszen a hangfal fejlesztőjét ahhoz a Baj Zoltánhoz fűzik rokoni szálak, aki megalapozta a csillagászat új ágát, a radar csillagászatot. Ő a nagyapámnak volt az öccse, a világhírű fizikus, akiről beszélünk. És ahogy szokták mondani, az alma nem esett messze a fájától. Na de térjünk vissza a világszenzációnak számító hangfalhoz és ahhoz, hogy minek köszönhető a sikere. Ez az ötletem, ez a 2010-es évek elején jött, ami alapvetően egy új fajta hangvisszaadást tesz lehetővé, azáltal, hogy 360 fokban sugározza a magas tartományt. Ez tehát azt jelenti, hogy az eddig mindenki által ismert kör alakú kétdimenziós membrán helyett a feltaláló hangszórójában egy háromdimenziós hengerből szólnak a magasabb hangok. Maga az egész hangfal is egyedi külsőt kapott, amit persze nem csak a dizájn miatt alkotott meg a feltaláló, hanem ennek is funkciója van. Mivel egy adott térfogat kell ahhoz, hogy a mély hangszóró optimálisan tudjon működni, ezt a térfogatot valamilyen módon el kell helyezni. Most én egy csőszerű kialakítást találtam ki azért, mert a cső, vagy a henger, mint olyan a legjobb nyomásálló edény. Viszont egy akkora csövet, ami olyan hosszú, hogy a plafont is kilukasztja, azt azért annyira nem lehet betenni egy lakásba, és ezért alakult ki ez a visszahajtott csőforma. Az eredmény és a minőség pedig lélegzetelállító. A szaklapok szerint a találmány a világ legjobb hangfalának számít, amellyel nem csak kristálytisztán halljuk a hangokat, de szinte magunk előtt látjuk a zenészeket is. A visszajelzések alapján tehát bátran állíthatjuk, hogy ismét született egy újabb magyar találmány, amely az egész világnak adott valami pluszt, most éppen a zenehallgatás terén.